vezérünk eredeti céljai és ígéretei semmivé váltak. És helyettük csak a pusztulás jut nekünk. A hitleri SS rémtettei szégyent hoznak a német hadseregre. Tudom, hogy a Wehrmacht tisztjeinek zöme undorral nézi a bűncselekményeket, amelyeket a nácik elkövetnek. A civilek gyilkolását, a foglyok kínzását és éheztetését, a zsidók lemészárlását. Nekem katonatisztként már nem a hazámat kell védenem, hanem emberéleteket. A magas beosztású tábornokok közül egy sem mer szembeszállni Hitlerrel. Stauffenberg ezredes úr. A tábornok úr elindult. Köszönöm. Beszélnem kell vele, ha megjön. Olyan emberek vettek körül, akik nem mernek szembenézni az igazsággal. Hitler a legfőbb ellensége nem csak a világnak, de Németországnak is. A változás elkerülhetetlen.